Az úgy fajn. Jó. Szedjétek össze, aztán go. Melyik piacra? Ajaj. Mechanic. Várjál, itt van a palló. Hanem jó van, hogy az ott van. Medve? Hol? Hát üldöz a medve, bazd meg. Ja. Nem hallod? Az baj. Az para. Kurva meg. Tobban a gengünk köztön kimanifestál MGSUV Mamacita dance from me Party all night silicon big booty. Itt a vágór, perszerkesztő úr. Hát kétszer átnéztem az anyagot. Igazából ebből szerintem nem lesz most egy 10 perces rész. Kb. Úgy 5 perces lesz, de hát ez inkább egy fél rész lesz, de a következő az jó lesz. Azt ígérem, hogy jó lesz, de ez a videóhoz is jó szórakozást kívánok. Mert nem, hogy semmihez nem tudjuk kötni magunkat? Semmihez. Ott fut lent a medve. Azt a kurva, az hogy éltem túl. Why, hello, how you doing? How can I help? Can't handle the heat, my friend? Okay, leave it with creepy Uncle Lester. Szíteni akkor, hogy ne boruljon le. Igen, akkor húzzuk. Bassz meg leestem. És lement a fél HP-m. A kurva anyját. Meghaltam. Meghaltál? Itt van valaki megint meghalva mellettem. Én vagyok. Jó, de most már legalább tudjuk, hogy van egy nagy gázas szakasz. Oké, nincs para. Jöhetsz velem, Zoli. Tudjuk az utat. Surprise, motherfucker! Zoli, nem tudjuk az utat. Zoli, tudjuk az utat. Jöhetsz, azt kirakta oda. Annyi mindent kéne még elmondanom. Bazd meg, Zoli. Bazd meg, Geci. Kiszakadt a kerék. Kaszló.
Hogy gyere itt végig egyenesen. Mi van előttem? Én. Még. Oké. Az para. Aha. Az para. Lejött. Oké. Jó, gyere erre. Meg ne kérdezz, hogy de lejött. Bazd meg. Az para. És merre? Megy. Mindjárt kinyitom az ajtót. Nyisd ki mindjárt az ajtót. Menj már innen. Bejöttem. Elijesztem. Ez nem értem. Nem meghal. Ez meg. Baszd Ezt nem meg. hiszem el. Meg kellett volna csinálni. Baszpó. És hol csináltad volna meg? Party all night, silicone big booty. I'm a roll it up, kinda big, baby girl, hands on me. You get ass with my shorty, de la fera, so hook me by enemy.